Totally Spies. Született kémek. Bora Bora este 9 óra 48 perc. Hölgyeim és uraim, a Bora Bora Üdülőközpont örömmel üdvözli a Haladás a Tudományban díj kitüntetettjeit. Kellemes pihenést! Ó, nézzék! Gyönyörűek! Még soha életemben nem láttam ilyesmit. Egy új faj! De gyönyörű! Mi folyik itt? Hol vagyok? A radír. Beverly Hills Gimnázium reggel 10 óra 35 perc. Ne felejtsétek el, hétfőn fényképezés lesz. Mindenki szép ruhában jöjjön. Nem vagyok felkészülve a fényképezésre. Nekem mondod, fogalmam sincs, mit vegyek föl. Az idén mosolyogjak, vagy komoly képet vágjak? Hello, pondrócskák! Az én hajamat Morris fogja megcsinálni, a világ legeslegjobb fodrásza. Egyedül ő méltó hozzáérni csodás fekete fürtjeimhez. A hajam! Segítség! Hála az égnek! Szem, megmentetted az életemet! Csak a hajadat, Mandy. A hajam az életem! Örökre adósod vagyok, mostantól barátok leszünk. Ma este érted megyek, és elmegyünk a diszkóba, legjobb barátnőm. Nem, köszönöm. Nem kell megköszönnöd, este találkozunk. Vagy menjünk moziba, vagy étterembe? Mit szólnál egy kávéhoz? Bár csak Jerry magához hívna minket, csak az menthet meg. Sam? Sam? Hello, hölgyek! Tökéletes időzítés, köszönjük, Jerry. Szívesen. Mutatni szeretnék valamit. A világ 10 legjobb tudósa konferencián volt Bora Borán, és valami különös dolog történt. Bora Bora! Ha? De édesek! Fúj! Undorítóak! Igen, azok a cuki undorító pacnik kiradírozták a tudósok memóriáját. Tudjátok meg, ki áll mögött, és állítsátok meg. Megelőzendő a kínos nemzetközi implikációkat. Nos, a felszerelés. Ez az MKA, multifunkciós kránium apparátus, tökéletes felszerelés víz alatti munkához. Szuper! Lilában is van! Nukleáris bakancsa víz alatti mozgáshoz, derékszorító titánból készült horgokkal, szigonypisztollyal és robbanófejekkel. És a bőlap 9000 bőrönd laboratórium a helyszíni szemléhez, és frissítsétek föl a biológia tudásotokat. Tanulnunk kell? És legutoljára a szuperciklik. Felismeri a tulajdonosa hangját és parancsait, mint például indulj, gyorsíts, stb. Ti kiadjátok a parancsot, a járgány követi. Hadd mutassam be, indulj! Hajmeresztő! Nagyon érzékeny. Wow! Nincs vesztegetni való időnk, azonnal indulnotok kell. Én nem mehetek. Miért nem? Otthon hagytam a napszemüvegemet. Clover, nem már! Csak nem gondoltátok, hogy az új napszemcsim nélkül megyek egy trópusi szigetre? Gyere, Clover! Sammy! Szia! Készen állsz a táncpartira? Mandy, nem lehet. Meg kell látogatnom a beteg nénikémet. Fúj! Utálom a betegeket.
Na jó, nem bánom, segítek. A te rokonaid az én rokonaim is. Cassie, nem kell. Szegénynek majomnukleózisa van. Nagyon ritka és fertőző, és nem szeretném, ha elkapnád. Szia! Ah! Bora Bora, délután 2 óra. Nos, ezen a helyen történt a támadás. Imádom turistának álcázni magam. Nyugi, lányok, nekünk itt dolgoznunk kell. Ki mondta, hogy nem lehet egyszerre barnulni és dolgozni? Fúj! Pacni nyálka! Ne! Ez bizonyíték. A pacnik nem szerves anyagból vannak. Valaki előállította őket. Ezt el kell küldenünk a VUP-hoz, elemzésre. És most nézzük a tudósokat. Ki vagy te? Ki vagyok én? Hol vagyok? Mami! Hello, a nevem Clover, biológiát tanulok. Ha visszatért a memóriád, segítenél a tanulásban? Ki az a biológia? Mr. Hannigan, ezt csak egyszer mondom el. Holnap reggel vigyen $1 milliárd a fekete halálbarlang bejáratához. Ha nem teszi meg, ígérem, megbánja. Ez életem legborzasztóbb pillanata volt. Hé, Sam! Hello! Nem, ez életem legborzasztóbb pillanata. Micsoda fantasztikus meglepetés! Ide jöttem napozni, hogy jó színem legyen a fényképen. Tiszta fehér vagyok, és ez a kedvenc napozóhelyem az egész világon. De hol van majomnukleózis, néni? Kicsoda? Ja, igen, már jobban van. Szuper! Akkor nem kell ápolnunk azt a rozoga vénszatyrot. Bárhová elmehetünk, mert erre valók a barátok, nem? Ti mit kerestek itt, Sam? A hotelban adunk táncórákat. Igen! Igen. Ez messze a legbénább dolog, amit életemben láttam. Mandy most aludni megy. Jó étszem. Találkozunk holnap reggel a piacon, vásárolni megyünk, a többiek ne jöjjenek. Szia! Szabadulj meg a barátnőtől. Nem is a barátnőm. Tudod, most lesz a szalagavat. Clover, gyere már! Fekete halálbarlang, reggel 6 óra. Na jó, itt várunk a pénzzel, amíg valaki ide nem jön. Szóljatok, ha itt vannak a gonoszok. Itt vannak a gonoszok. Mi? Csak ketten? Ez könnyű lesz. Igen, túl könnyű. Futás! Ez tök rossz a bőrömnek. Kapjuk el őket. Indulj! Indulj! Igen! Mármint indulj! Ah! Soha nem érjük be őket. Gyorsítsunk. Rendben? 1, 2, 3! Gyorsítás! Szuperszónikus! Hey! Fordulj meg! Áú! A másik irányba! Ah! Szia!
Mi a... Várj! Ott van! Hé! Vége az üldözésnek! Nem hinném. Sam! Minden rendben? Sam, már mindenhol kerestelek, nézd csak milyen csinos rucikat vettem. Olyan szép leszek benne. Te ki vagy? Kiradírozták! Kiradírozták? Fúj, mi folyik itt? Egy játékot játszottunk. Igen, úgy hívják, ki vagy te? Ki vagy te? Sam nagyon jó benne. Ó, akkor én is játszom. Jó, a következő körben, de vízisín kell játszani. Igen, a második kör vízisízős. Bérelj egyet, és találkozunk a kikötőben. Vízisí. Indulj! Indulj! Jerry, Samet eltalálta egy pacni, és elvesztette az emlékezetét. Tartsátok rajta a szemeteket, biztonságban van. Új információhoz jutottam, elemeztük a nyálkát, kapcsolatban van egy Lester Crowley nevű férfival. Takarító? Igen, az volt a Brooks Tengerbiológiai Intézetben. Tudós akart lenni, úgy tűnik kísérletezgetett. Éjszakánként titokban egy memóriavesztés elleni gyógyszeren dolgozott. De rájöttek, kirúgták és letartóztatták. De ő megszökött és eltűnt, több millió dollárt érő felszereléssel együtt. Meg kell találnotok, gyorsan, sok szerencsét. Tengerbiológus akart lenni. Azt hiszem, tudom, hol keressük. Bárcsak tudnám, hogy mi ez az egész. Jól van, a neved Sam. Sam? Férfi vagyok? Nem, lány vagy. Bekapcsolni az arcvédőt. Le! Biztos, hogy ezek a víz alatt is működnek? Hát persze! Valahol a csendes óceánban 1 óra 13 perc. A Lester Crowley víz alatti kutatóintézet. Ez lesz az. És hogy megyünk be? Nem volt finom, de hatásos igen. Hé, én mit csináljak? Hazamehetek? Akárhol lakom is. Ezt egyáltalán nem élvezem. Ott van az emberünk. És most a végső stádiumhoz érkeztünk. Rászabadítom bosszúmat a világra, és aztán jön a teljes káosz. A világ összes emlékezete a kezemben lesz. Ki kell jutnunk innen, hogy erősítést hozzunk, és aztán... Hé! Maga a fehér köpenyes! Tudja, hogy én ki vagyok? Elkapni őket! Ezt lehet, hogy nem kellett volna. Ti intelligens lányoknak tűntök. Tetszeni fog nektek, ahogyan kikelnek a pacáim. Nézzétek! A kikelés után megkeresik a legközelebbi emberi agyat, és kiszívják a memóriát. Mennem kell, de remélem tetszeni fog a bemutató. Most valami titkos beavatási szertartás lesz, vagy mi?
ezt mondom, de kösz, Mandy. Hé, mi folyik itt? Még mindig játszunk. Hű, ez aztán a bonyolult játék. Elnézést, de ezt a játékot már nem mi irányítjuk. Mi lesz Mandyvel? Nincs időnk vele foglalkozni. Biztonságban van odalent, és nem követ minket. Én azt hittem, lesz itt egy csomó őr. Hé, igazam volt! Megvagy! Rosszul vagyok. Mit keresel te itt, ha? Nincs véletlenül egy zacskója. Hánynom kell. Jól van, Crowley, vége! Azonnal forduljon vissza! Na jó, elárulnátok végre, mi folyik itt? El kell pusztítanunk a többi pacnit. Ha megállítjuk a gépet, lehet, hogy sikerül. Nem! Érem el a kapcsolót! Valami hosszú dolog kéne. A hajam, Sam! Segítség! Fel fog robbanni! Hé! Ne! Elnézést, kémlányok. Tudom, hogy épp nagyon el vagytok foglalva meg minden, de mégis kivezeti a repülőt. Hé! És velem mi lesz? Segítség! Na jó, megmentettelek, de nem akarom, hogy barátok legyünk, rendben? Jól van, Crowley. Vissza kell adnunk Sam memóriáját. Hol tartja a memóriákat? Sam, tudod, hogy ki vagy? Én Sam vagyok, és kémek vagyunk. Méghozzá Whoopnak dolgozunk. Tudjátok, Whoop, fáradtnak tűntök. Hát igen, hosszú napunk volt. Jól vagy. Tehát tudjuk, ki volt a tettes? Megállapítottak valamit a nyálkából? Szia, Mandy! Mit keresed itt? Te jó ég, ti mind tényleg kémek vagytok? Alig várom, hogy mindenkinek elmondhassam. Lányok, ez probléma. Én nem hiszem. Beverly Hills Gimnázium, 11 óra 10 perc. Örülök, hogy kitöröltük Mandy memóriájából, hogy tudjátok, hogy mik vagyunk. Igen, tök jó, hogy Mandy megint újra a régi. Lányok, miért csináltattok egyáltalán fényképet magatokról? Sose lesztek olyan gyönyörűek, mint én. Látszanak a tökéletes fogaim? Hé, vajon fiú, a tökéletességet fényképezed? Jobban figyelj! Tudtam, hogy el kellett volna hoznom a saját fotósomat. Cheese! Magyar hangok. Zsigmond Tamara, Simonyi Piroska, Csondor Kata, Úri István. Magyar szöveg Barabás Orsolya. Hangmérnök Hajzler László. Gyártásvezető Masol Ildikó. Szinkronrendező Mauchner József. A szinkront a Fox Kids megbízásából a Digital Media Services készítette.